Még nagyon korán van. Baj. Sose lehet elég korán elkezdeni, mert egyszer csak megjönnek, és akkor már semmire nincs idő. Jönnek a kérdések, ezt hogy kell, azt hogy kell. Most akkor itt megyünk, nem fönn? Szerinted? Azt még nem tudom még mindig, hogy hol vannak ennek a törlői, de a 2025-ös 24 órás Ducartak és a Szlovák Karting Center wifi jelszava az itt van. Hol valakinek kell. Szuper! Megyünk egy edzőfutamot, hogy bemelegedjünk. Hát teszem hozzá, már így is meleg van. Mi lesz itt még később? Hát, 2000 megy a morfondírozás. Ki kell alakítani az ideális híveket, ezért odébb rakom a gumifalatot, hogy... De itt a Hungaroringen tavaly is leégtünk egyébként. Igen, de már akkor is volt nálunk naptej, csak már később. Csak később. Na, te is előkerültél. Végre, idén először gopro. És ezt segíti. Halmozzuk az élvezeteket. Meg lehet kifelé. El a térfézem. Nem vetted föl? Nem. Na, hanyas vagyok. Negyedik! Szép. Azt hittem sokkal gyorsan vagyok menni. Vagy a fiatalember. Aha. Ott szerintem nem is zavarsz kamerát sem. Igen. Jó. És akkor te ott tudsz integetni. Úgy integessék, hogy én lássam. Na, nyilván. Mert én addig vagyok kint, amíg az föl. Igen, mert te még azért onnan a hátsó egyenesből, amikor jössz, azért látod, hogy ő már jelzi, hogy jöhet kifele. Ja. Valami kézjelzést adjál neki, hogy... Hát gyakorlatilag addig vagyok kint, amíg... Így van, amíg az kint van, igen. Addig vagyok kint. Igen. Oké. Itt ezt akartam olyan srácokkal, azért legyen átbeszélni. Persze, most menjünk oda a B-ligához. Oké. Köszi. Ugye ő az újdonság. Jó, akkor ezt megoldom. A zászló szabály az, hogy nem nagyon lesz. Akkor, hogyha valaki annyira lebontja a falat, hogy mondjuk teljes útblokád van, akkor valószínűleg pirosat kell tenni. Semmi célzás sem. Nem akarunk senkit célozgatni, hogy ki miatt lehet ilyen. De én a... Kávé? Csak így sikerült, ugye? Baktál. For the sun, rain, I'm thinking that you're down. No, I wanna give it a life. One, we felt it never then. Now, you're feeling everywhere. One, we gonna get it right. Nagy üzemények. Így jött ki a kanyarba. Az nagyon kemény volt. Nem volt kettős látásról van jelenleg. Hasít a feje, időmérő pattogtam, mint az állat. Most volt egy-két kisebb pattogás, hogy jó, ezt még kihordom lábon, aztán nem. Kettő olyat. Most lábbal rárúgtam. Elegettem a kormányt az első kanyarról. Hát ez nem csodálom, mert... Az nagyon nagy volt. Gyönyörű volt. 3 gokár között mindegyiknél, ott nincs esélyet fékezni. Megkérdezem addig, hogy mikor folytass. És kamérsz majd egy új
Aszfalt. Találkozott valaki? Mi? Ezzel? Nem. Csubi, mit gondolsz, kinéz neked most a második futamra egy lehetséges dobogó? Nem akarom a történelmet úgy promotálni, de azt úgy halkan megsúgnám, hogy annak idején, még 2022-ben volt egy ugyanilyen felállás a második versenyen, hogy G indult az első helyről, és én a másodikról, én is szeretlek. És ugye ott egy bevetődős manőverrel sikerült G-t megelőzni, és úgy behúzni az eddigi első és egyetlen futamgyőzelmet pont itt a Hungaroringen. Megpróbáljuk, hát ha sikerül itt is, de legrosszabb esetben is azért bizakodom egy dobogóban, mert amióta visszatértem 24 óta még ez nem sikerült. Úgyhogy meglátjuk, hogy alakul. Szia, Csubi! Szia! Na, mesélj a második futamról. Egészen, hogy mondjam, ambivalens érzéseim vannak, mert nagyon sok érzelem kavarok bennem, kivételesen, nem vagyok egyébként az a nagyon érzelmes típus, de most ez a második verseny, ez nagyon fordulatos volt. Meglepő volt, hogy gyakorlatilag már az első kanyar előtt sikerült így átvennem a vezetést. És aztán ugye, ahogy nézegettem hátra a kanyarvétel közben, hogy olyan jó eső érzés volt, hogy van mögöttem egy kis szünet, van mögöttem egy kis gap, és akkor utána megláttam, hogy beintenek egy safety car-t. Akkor egy kicsit lehervadt a mosolyom az arcomról, és aztán ugye eljött az a pillanat, amikor eljött az újraindítás, és akkor nagyon elkezdtem taktikázni, hogy mikor lépjek rá a gázra, mikor diktálom a tempót, és tulajdonképpen úgy döntöttem, hogy mivel egy visszafordítóval kezdődik az egész versenypálya, azért gyakorlatilag a célvonal előtt egy 30 centivel fogom elkezdeni nyomni, mert akkor nem kell ráfékezni, és egy hiba lehetőséggel kevesebb, hogy elrontok egy féktávot, úgyhogy onnantól kezdve nekem padlógáz, a többiek meg majd megoldják. De hát ugye... Igen, egyébként mindenki toporgott már mögötted, hogy mikor indulsz már, úgyhogy jól kicentizted a végéig amúgy, igen. Az utolsó 5-6 körben gyakorlatilag mindig, amikor ráfordultam a célegyenesre, már azon izgultam, hogy ugye most már leintik, és csak nem akarták leinteni, mondom, ezt nem hiszem el, még egy kör. De aztán persze ott is mindig csak kivédekeztem, egészen amíg utoljára rá nem fordultunk a célegyenesre, és akkor Méniek ott éppen befért mellém, úgyhogy egy annyi hajszálnyival, amennyit növesztettem éveleje óta, gyakorlatilag annyival sikerült átvennie, vagy áthaladnia előttem a célvonalon. Úgyhogy ez az utolsó pillanatos kikapás egy kicsit sért, vagy inkább úgy mondom, nem is az, hogy sért, mert abszolút megérdemli, kihasználta a helyzetet, de úgy kevésbé esik jól, mint hogyha tényleg egy második futamgyőzelmet tudtam volna itt aratni a Hungaroringen. Csabi, látom, te már készülsz hazafelé. Igen. Azért egy-két mondatot tudsz mondani, hogy érezted ma magad? Milyen volt a mai versenyek? Az jó lesz. Alapvetően egyébként jól éreztem magam. Juhú! Volt egy-két gokárt, ami annyira nem tetszett egyébként. A második futamom az kifejezetten jól sikerült a rajtom, de menet közben azért rengeteg csatározás volt a végén. Kicsit rajta veszettem, úgyhogy buktam a második helyet és visszaestem a negyedikre, de a verseny indulás szempontjából nem vesztettem pozíciót, mert negyedikként indultam. Hát kíváncsi leszek, hogy mi lesz majd a következő versenyen. Alapvetően egyébként jól éreztem magam.
Az első verseny győztese Zimi. És az SAGP Hungaroringi második futam győztese Méniek. Igen. Hello! Érdeklődni szeretnék az élményeidről, mint safety car driver. Safety car pilóta? Igen. Az első futamban szerencsére nem volt dolgom, illetve ez a mezőnynek szerencsére nekem annyira nem, mert így kicsit izzadtam. Gyakorlatilag. A második futamba föl kellett mennem, mert ott volt egy ilyen gép meghibásodás, vagy nem is tudom, hogy pontosan micsoda. Kár volt fölmennem. Igazából én azt gondolom, hogy egy ilyen jellegű problémát azt safety car nélkül is meg tudtunk volna gördülékenyen oldani. Viszont ugye nyilván a pályabírói jelzésekre hivatkozva kellett fölmennem. Én először így hezitáltam. Nem szerettem volna másoknak a versenyébe beleszólni ezzel. Sajnálom, hogyha valakit esetleg ez kellemetlenül érintett, de hát ilyen ez a sport. Na, sziasztok! Kielemeztétek már a mai versenyeket? Nem nyilatkozom. De nyilatkoznod kell. Nem nyilatkozom. Kérdezhetek én? Kercsi, mit gondolsz a dobogóról, te mint kívülálló? Szerintem a Balival elvonulunk mindjárt valahova. Nagyon meg fogjuk agyabudjálni egymást. Az a ezekben a rossz sorozatokban, hogy nem tartanak sokáig, csak olyan 1,5-2 évig általában. Nekem múlt szokott, igen. 2-3 szezonon keresztül, és akkor majd utána. Mi a helyzet, Poci? Kipihented magad? Hogy fogalmazzam meg ezt szépen? Úgy érkeztem oda Szlovákiában, erre a kis endurance versenyre. Ami tegnap volt előző Ami tegnap nap, volt, igen. 2 órát sikerült aludni előtte, és nyilván én vezettem, tehát ez még egy plusz faktor. Nagyon jó volt amúgy egyébként az a verseny. Tanulni, rettenetesen jó a pálya, go-kart parkkal azért, mint látjátok, nem nagyon volt sikerünk. Nekem sikerült egyébként kifogni egy elég jó gépet, nagyon jól sikerült vele menni. Hát a mai napra most kezdem érezni itt a gyakorlás után, hogy bordák azért nincsenek jó állapotban, de meglátjuk. Zimi, te már megint dobogon voltál. Mondd meg. Na hát, és? Köszönhető ez, hogy apukád ellátogatott ide a versenyedre? Ez egy nehéz kérdés, de csak rossz válasz. Mondjuk azt, hogy igen ezen. A szurkolók mindig jót tesznek egyébként. De jól jött ki ugye az első versenyt, itt a Kristóffal egészen jót harcoltunk, és hál' Istennek nem volt nagyon durva velem, úgyhogy ezt tényleg jól sikerült összehozni. A második futamon meg az egy ilyen kicsit meglepetésként ért, hogy sikerült a 11-ről a harmadikra följönni, az nem is számítottam ilyenre, tehát hogy bőven én kinéztem, hogy egy ilyen középmezőnnyel már meg fogok elégedni. Hát egy rakétát kaptál a feneked alá. Így van, igen, meg egy go-kart. Úgyhogy ez most jó, beállítottam a legjobb hétvégémet itt az SAG. Hát gratulálok az eredményekhez. Hát pár héttel ezelőtt még 8 fok volt, igen, és eső, most pedig már naptejet kell kenni. Mit szólsz? Nagyon csodás időnk van. Tekintve, hogy általában futam után ugye szoktunk maradni a srácokkal a betétfutam, minek nevezzük így a szervezett versenyeket. Így most azért fokozottan kell a nap ellen védekezni, mert hát árnyékunk csak annyi van, amit hoztunk magunkkal.
Nagyon meg voltál most átosodva, jó helyezéseket értél el a futamokon. Nagyon szépen köszönöm. Igen, hoztam szurkolót. Nagyban segített ebben párom. Igen, ez a... Szurkolók mindig jót tesznek, ezt már látom. Akkor legközelebb pompomot is hozok. Így van. Is meg minden. A csapatot már szervezem. Jók voltak a gépek most úgy, ahogy amikkel tudtam is menni. Mind a két versenyben úgy érzem, hogy követtem el hibát, amik miatt lehet, hogy majd kapunk büntetést, de ez időben majd kiderül. Jó hétvégét tudhatok magamnak, szerintem talán az egyik legjobbat. Szofi, te most egy újonc leszel az SAGP2-ben. Igen. Érdeklődnék, hogy milyen gokártos tapasztalataid vannak. Hát körülbelül másfél éve kezdtem el gokártozni, munkatársaim belvittek a gokártozás világába, és annyira megtetszett, hogy utána ilyen havonta, 2 havonta mentem gokártozni, ilyen Ázsia Center, Kart Farmon, Csömörön, Kecskeméten a Birizdokárdon, ott többször is voltam, mert nekem az van közelebb a szülőhelyemhez. Itt ezen a pályán voltál már, akár ezen, akár a régi hungaroringi pályán? Pont idén húsvétkor voltam egy ilyen pályaszemléletre, pályaismeretre, akkor mentem 3 kört. Nem a legkönnyebb pálya, az biztos. Szóval kíváncsian várom, hogy milyen lesz. Mint női versenyző, a női versenyzőnek, hajrá! Köszönöm, nagyon szépen köszönöm. Az írói pontig, ahol zölddel intenek, addig nem szabad előzni, tempót látványosan el kell venni, különben büntetés jár. És hogyha utólagosan úgy érzitek, hogy valami nem volt tiszta, akkor 24 órán belül incidens @SAGP.hu. Vagy igen. Tényleg van ilyen? Van. De van a szabályzatban. Jó, nem működik, de van. Az első verseny. Maradjunk abban, hogy az info@SAGP-re írjátok első körben, mert nem tudom, hogy megcsináltam-e már az incidenst. Ezért kérdezem. Úgyhogy ennyi. Jó versenyzést mindenkinek. Jó kis edzés. Az úri emberek köztünk élnek. Meg én is itt vagyok. Kinek szurkolunk? Koci! Sziasztok! Hello! SAGP2 újonc Lampi rögtön egy első hellyel nyitott. Kérek szépen egy kis beszámolót.
Hát nekem mivel ez volt az első futam, én baromira izgultam egyébként is mindenben. Nem tudtam, hogy milyen a mezőny, nem tudtam, hogy milyen helyzetben milyen egy ilyen verseny. Én amikor sikerült a pole, azon reménykedtem, az volt a terv, hogy sikerül összeszedni viszonylag egy első kvalifikációt, vagy az első hely körül, és utána megpróbálom ezt megtartani, és utána, hogy egy jó gépet kapjak, aztán utána én csak próbáltam spiccelni előre, amennyire lehet, szóval, hogy, és így is azért voltak húzós részek, mert a második helyezett is ott volt mögöttem sokáig, utána megérkezett Poci, és úgyhogy azért voltak nem egyértelmű pillanatok. Spegyka, te most előről fogsz indulni. Valami taktika? Hát taktika az az, hogy megpróbáljuk az elején egy kicsikét hagyni, hogy hátul elpüföljék egymást a többiek, és akkor meglógni. Tavaly ez Norbinak jól sikerült, nekem kevésbé én voltam ott a blokkád, remélem most ez egy picikét változni fog. Hát harmadik helyről jó lenne egy dobogó, de ha pontot szerzek, akkor már jó lesz. Na, drukkolunk akkor. Manci, még egy kört kint van a pályán, aztán bejön majd. Mehet a zöld, fiúk, mehet a zöld! Éppen megy. Mi hova akart? Hova? Éppen Kercsi Vérét szívni indult el a had. Akkor megyek. Rászlopta mindenre. Akkor megyek. Akkor megyek. Hát most már eljöttünk a pályáról, de mit gondolsz a mai napról? Szervezői oldalról szerintem gördülékeny volt, nem volt semmi fennakadás, simán meg tudtunk tartani mindenféle eligazítást, fotókat készítettünk a kikről. Tehát minden, ami a háttérmunkához kellett, azt szerintem így megcsináltuk. Jó a csapat, úgyhogy sok mindent levesznek a vállamról. Megvan az idei második győzelem, ennek nagyon örülök. Az első futam lehetett volna jobb, de aláírom, jó ez így, aztán meglátjuk, hogy a többi helyszín mit hoz. És végül, ugye nem utolsó sorban SLGP 2-nél én voltam az új safety car. Szóval izgalmas volt úgy végignézni a futamot, hogy közben egy go-kartban ültem, és készen arra, hogy bármikor be kelljen menni, körözni előttük. Én élveztem ezt a bevetést. Akkor beadnád az önéletrajzodat safety car sofőr pozícióra. Amúgy igen. Egyébként is Bernd Mailänder már túl van 500 futamon, ideje kicsit frissíteni az állományt, úgyhogy FIA, ha látjátok, én vállalom. Véget értek a futamok, aztán a nap fénypontja érkezik. Burger King! Elnézést, de oda jó. Bocsánat. Alig nem látszik, hogy mi van még a tálcán. Bogitól nem volt versenyélmény, ezt csak mondom.
Most kell kérdezni. Már nem is lesz. Tele van a kezem, jó?